Már csak pár pillanat és kezdődik a heti TV reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Szenes Andrea a telefonon, őt hívtuk segítségül, a stúdióban itt van Fazekas Ágnes, a Brajer Press főmunkatársa, és jó magam. Szenes Andrát arra kérjük, hogy segítsen nekünk emlékezni Aracki Lászlóra, aki tegnap 83 éves korában hirtelen elaludt, és most a Fenti kávéházba ül, és onnét néz minket várhatóan. Kezi csokolom, szép jó reggelt kívánok, Andrea! Jó reggelt. Szép jó reggelt kívánok mindenkinek! Mit tud nekünk a megemlékezéshez csatolni? Hát ez nekem annyira furcsa még, hogy emlékezünk Aracki Lászlóról, mivel mindig ővel emlékeztünk mindenkiről, legfőképpen édesapámról. Aracki László szinte születésem óta ismerem, ott ültem a nyakába, emlékszem, jött hozzánk, és mindig így, én nagyon pici voltam, ugye, és ő mindig megállt itt a Rezsőtéren nálunk, nagyon-nagyon szerette őt a nagymamám, Szenes Iván édesanyja, aki ez ugye az úgy szeretném meghálálni, de Alisi íródott, és a Laci mindig megállt itt, és még felemelt a nyakába, és ott szaladgált velem, meg sikoltozott itt a szobába, ez volt az első emlékem Laciról, és ugye mindig vele emlékeztünk édesapámra, hisz ő mindig itt volt a koncerteken, minden Szenes rendezvényen itt volt, és pont így magamban gondolkoztam, hogy a Szenes Iván emlékkoncert az más lesz most így már nélküle. Ugye pár héttel ezelőtt lépett fel. Szeptember 10-én volt, ugye? Szeptember 10-én volt, igen, és óriási boldogság volt, az itt voltak az unokái, és ugye ő már hagyományosan a Próbálj meg lazítani című dalt énekli az óriási slágerei mellett az unokákkal, és most az Aracki Marcival, a kis fiú unokájával énekeltek duettet, és fel is hívtam utána, hisz a közösségben mindenki azt mondta, hogy a nagy énekesek közül ő a legfittebb, ő a leggyorsabb, ő néz ki a legfiatalabbnak. Meg én is felhívtam utána, hogy te Laci, te valami nagyon jól csinálsz. És akkor így nevetve mondta nekem, hogy hát te Andi, ez nem véletlen, hisz én annyi mindent megteszek érte. Ugye ilyen jogging volt, ilyen futógépe otthon, rengeteget edzett. És ugye a Laci az az ember, aki olyan fiatal maradt agyban, hiszen nézted, akkor mindig rajta volt a legújabb okosóra, a legújabb telefonja volt, és fantasztikusan jól tudta a legújabb technikákat is. És fellépett még a halála előtt, mert dolgozni is fantasztikusan tudott. Igen, és olyan érdekes, azon gondolkoztam, tudod, hogy édesapámnak mindig az volt az vágya, hogy na úgy halljon meg, hogy egyik pillanatta, hogy így kilépjen a csúcson. És én úgy gondolom, hogy a Lacinak ez furán hangzik, de sikerült. Élet egyik legjobb passzában volt fellépésről, de hát nekem egyelőre olyan, mivel hogy mi hetente többször beszéltünk. Most egy kicsit azért is örültem ennek a felkérésnek, hogy beszéltek az emberiség előtt Raciról, mert kicsit olyan megint, mintha őt hívnám fel. Tulajdonképpen szerintem a jó emberek azok most a Fenti Jeruzsálemi kávéházból nézhetnek minket és hallhatnak téged. Ott ülnek az asztalnál édesapáddal, és azon mosolyognak, hogy na most jól itt hagytak minket. Mi lesz ezután? Mi lesz a koncertekkel? Hisz egyre szépen lassan elmúlnak. Keresele újakat, akik megtanulják a régi számokat? Hát azért hál' Istennek nem múlnak el, hisz ez a generáció még nagyon-nagyon erős, és hál' Istennek jó egészségnek örvend. Ugye idén először volt együtt a nagy hármas Korda György, Kós János és Aracki Laci, de hát a Lacinak a slágerei még egy mondat erejéig őróla is emlékezzünk, ugye nem csak a 20 éveseké a világ, az Isten véled, édes piroskám, vagy az én egyik nagy kedvencem, az Annál az első ügyetlen csóknál. De hát szinte neki volt a legtöbb a apukától. Olyan furcsa érzéseim vannak, mert előhozod a tinédzser koromat. Hihetetlen, és úgy bennem maradt, tudod, mert pont a következő koncert dalait terveztük Lacival, és van egy olyan dal, ami nem annyira is, mert én imádom, hogy voltam egyszer én is fára mászó kisgyerek, játsztam ekkor én is indián csatát, és pont ezt mondtam Lacinak, hogy ezt dolgozzuk fel, ezt a dalt, és így az abba maradt tervek, az abba maradt érzések, de én úgy gondolom, hogy apukám azt mondta az egyik utolsó interjújában, ugye egy mániákus interjú készítő vagyok, mert valahogy szeretem, hogy a hang és a kép úgy fennmarad, hogy ezek a dalok túl fogják őt élni. És valahol ezek a dalok, a dalok az énekeseket is túlélik valahol. Ez, holott
Persze jobb lenne, ha az emberek élnének túl, apukám túlélte volna, vagy Aracki László túlélte volna a slágereit. Még annyi mindent tudtak volna nekünk adni. De én azért bízom benne, hogy a daloknak azért vannak énekesei, és Aracki László is sokan duettezték a dalokat, de mindig akárki énekelni fogja, az Aracki mindig minden dalban és minden éneklésben benne lesz. És ugye megígéred nekünk, hogy te addig, amíg teheted, nem csak édesapád, hanem az őt követő énekesek segítségével megörökíted és továbbadod, vagy ahogy mondják idegen nyelven, Liszkor Völaszkir, emlékezni és emlékeztetni fogod az emberiséget arra, hogy volt egyszer egy Szenes Iván és annak a táncdal énekesei, akik mindent megpróbáltak, hogy a napjaink szebbek legyenek. Igen, én úgy gondolom egyébként, igen, ez a Szenes Istáló, ugye apukával nagy lóversenyző volt, és így is hívta mindig az énekeseit, hogy paripák. És hogy a Szenes paripák, ahol megjelennek meg, valahogy a Szenes lágerek kicsit olyanok számomra, édesapám elmenetele óta, mintha imák lennének. Ugye itt a téren, a most már Szenes Iván téren, a templom színpadán szólnak a dalok, és számomra olyanok, mintha imák lennének, és én úgy gondolom, hogy ettől ennyire népszerűek, hogy az imákhoz hasonlóan jobbá teszik az emberek életét. Hát gondoljunk bele, hogy Szenes Iván oldalán 127 ezer tagunk van. Az emlékkoncertre több mint 11 ezeren jönnek el. Tehát valahogy az, hogy ez ennyire fennmaradt, ez tényleg olyasmi, és apukám mondta is a nagy családi ünnepeken, hogy az imákat is egykor szövegírók írták, és hogy néha jobban, néha rosszabb, és valahogy a Szenes lágerek is már ugye az úgy szeretném meghálálni, de akár nem csak a 20 évesek jövőleg, olyan dalok, mint az imák, amiket minél többször hallunk, és minél többször énekeljük, dúdoljuk magunkba, annál jobban hatnak. Ahogy mondtad a számokat, eszembe jutott, Aracki egy interjújában azt állította, hogy ha egy miniszterelnöknek annyira jongó lenne, mint neki, akkor soha nem bukna meg. Én is így érzem valahol, tehát hogy ezeknek a slágereknek, ezeknek az énekeseknek és édesapámnak is, de ha valamire büszke meg az, hogyha megyünk az utcán, és azt mondjuk, hogy mindenkinek van egy álma, vagy kicsit szomorkás a hangulatom máma, vagy Isten véled, édes piroskám, vagy egyszerűen azt, hogy mondd, miért szerezte mást, vagy azt, hogy okosabban kéne élni, szinte nem akad ember, aki ne tudná folytatni ezeket a sorokat. Apukám szinte úgy szokta, mintha a modern kor Petőfie lenne, és Aracki László ezeknek a daloknak az egyik legjobb szavalója volt. Tehát ő volt az az énekes, aki apu is ezt mondta róla, aki slágert tudott csinálni a dalokból. Hisz például nem csak a 20 éveset a világot, ugye, ami sok évtizede Magyarország legjátszottabb slágere, először például Bodrogi Gyula énekelte, és aki slágert csinált belőle, az Aracki László volt. Tehát a Lacinak különleges, annyira megtervezte a fellépését, például az utolsó koncerten is mondta nekem, hogy megtervezte azt, hogy az én és az apu közös képéhez megy oda külön meghajolni. Tehát ő egy annyira tudatos, Hofi Gézához hasonlóan egy annyira tudatos művész volt, hogy mindent megtervezett, és szerintem ez is volt az egyik sikerének a titka, természetesen amellett, hogy a szívét adta a közönségnek, hisz úgy is ment el szerintem, kicsit hamarabb talán, mint kellett volna, hogy egy picit túl is hajtotta magát, hisz minden fellépésre elment, mindenhová utazott. Neki volt az énekesek közül a legnagyobb Facebook tábora, és most ott mindenről képeket szorgalmasan felrakta, mindenkinek válaszolt, tehát egy picit úgy túlhajtotta magát. De ugyanakkor, Andrea, használjuk ki, hogy te jól ismerted őt, és akkor pár szóval azt, hogy ő tulajdonképpen mennyire egy egyszerű ember volt, tehát nem szenvedett ilyen sztár alűrökbe, és sorolhatnánk. Nem volt celeb. Én azt gondolom, hogy celeb volt a szó jó értelmében. De a mai rossz értelemben nem. Manérjai nem voltak, de igazi sztár volt, tehát olyan szép öltönyei voltak, olyan ruhatára volt, ahogy végigvonult, tehát nyugodtan egy hollywoodi sztár lehetett volna a Laci. Természetesen abban az értelemben, ahogy mondjátok, egyszerű ember volt, hogy mindenkivel volt egy-két kedves szava, mindenkihez oda ment, és tényleg úgy érezte, hogy nem csak a 20 éveseké a világ, abban az értelemben, hogy a 6 éves sem 20 éves, tehát hogy ő minden korosztályhoz énekelt a Laci, és egy különlegesen kedves, és egy nagyon vidám ember volt. Tehát vele lehetett nagyokat nevetni. Nagyon köszönjük, hogy rendelkezésünkre állt az elmúlt percekben Szenes Andrea segítségével. Én köszönöm a lehetőséget, és hát bízom benne, hogy az Aracki mosolya az velünk marad, és mindenkit vidítani fog. Emlékeztünk Szenes Ivánra és annak az egyik paripájára, aki ma már nincs közöttünk,
innét is üdvözöljük őket fenn a Jeruzsálemi Kávéházba. Andrea, köszönjük, hogy segítettél nekünk emlékezni. És akkor szép most... napot mindenkinek, köszönöm neked szépen. Neked is köszönjük, és akkor most szóljon egy dal, amivel emlékezünk az előadó művészet stúdióból kollégáim segítségével.